you how you are. You just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. 2,000 years later. Oké, tudom, a mai nap nem betettem sokat, de most már 12 óra éjjel. Ez a vacsora. Ezután egyet zuhanyozok és azzal fekszem is le. A mai nap egy csomó helyre jártam. Megnéztem egy csomó ilyen szupermarketet. Az egyikből be is vásároltak sok mindent. Kaptam egy ilyen olcsóbb fajta kólát. Ne kellene azért drágáért fizetni. A víz az nagyon meleg volt, part forró volt, ilyen szép idő kell legyen holnap is. Összepakoltam a kajámat holnapra reggelre, így szoktam csinálni, hogy az előtt holnap este összepakolom. Reggel ne kelljen annyit foglalkozzak vele. Teszem el egy zacskóba, dobom bele reggel mindent és megyek is ki a partra. Így nem kell annyi időt foglalkozzak. Reggelizzek is, és akkor tegyek reggelit is, vagy tegyek szendvicset is még a partra még. Mert én nem a vendéglőbe szoktam menni, mert kurva drága a vendéglő, és azt akarom, hogy pénzem is maradjon, úgyhogy én így szoktam megoldani. Holnap találkozunk.